Akkor sziasztok, srácok, illetve lányok! Most a setupot fogom csak megmutatni. A szobát azt most inkább most nem mutatom meg, mert nem tudom, hogy mutassam. Hát kupi van most, minden van az asztalon, kis matekházi is van, amit nem szeretnék megcsinálni, de nagyon nem. Minden van itt, ami csak kell. Meg fent a polcom, kis Pringles, kis leszarom tabletta, mert azt akkor szoktam bevenni, amikor leszarom az iskolát. De tényleg úgy leszarom az iskolát. Minden van ott, és ez semmi reklám, semmi együttműködés, csak megmutattam palackokat. Ki lehet húzni, itt a jó kis székem. Ez már rothad. Minden van itt. Egy kis kamu YouTube díj. Az kamu. Egy kis Dév aláírás. KD csapat a kedvencem. Na akkor, sziasztok!